Felkérem Hajdú Zsolt képviselő urat, gimnáziumi igazgatót, hogy mondja el a magával hozott verset. Választott versem Szilágyi Domokos erdélyi költő verse, akiről talán csak bevezetőben annyit, hogy a nála kicsit ismertebb Nagy László mondta, hogy ő az, aki szerelmes verseket írt a szabadsághoz, ő, aki szerelmes lett a halálba, és ő az, aki felment a halálért a hegyre. Sajnos 1976-ban nagyon fiatalon öngyilkos lett, de életműve így is itt maradt velünk, és az erdélyi lírát, vele együtt a teljes magyar lírát gazdagítja. Szilágyi Domokos még alig alkonyodik. Meztelen arcú emberek jönnek szembe velem. Felhőket hasogat késpenge szemem. Neonok halvány csápja kinyúl, hogy a sötétet összeszedje. Egy áttetsző ecset estét rajzol a szürkületre, mint aki aludt, s reggelig elfelejtett járni. Szívünk régi ritmusát szeretném megtalálni. Ajkad mögött piros szegfű, szemedölén fehér rózsák, rugdalt vérem piros öröm, nyugtasd lelkem fehér jóság. Mint ki nem lát, nem hall, nem él, csak csókol önfeledten. Rám esteledett a nap, magamra esteledtem. Szemem egész nap fényeket cipelt, görnyedezik. Bőröm egész nap óvta jonhomat, jól van ez így. Egy láthatatlan küklopsz lehunja szemét, a napot, egy láthatatlan árgosz kinyitja 100 szemét. Ó, csillagok! Szilágyi Domokost egészen, nagyon fiatal korom óta hordozom. Az első igazi utam az 1979-ben Erdélybe vezetett. A bátyám és egy barátom, aki akkor már harmadikos és negyedikes gimnazisták voltak, én első, és azt mondták, hogy na, keljünk útra. És hát akkor tájt ugye nyugat felé nehezebb volt menni, azt gondoltuk, hogy miért ne terítsük fel Erdély tájait. És hát egyszerű hátizsákkal a hátunkban levonatoztunk Brassóig, és aztán onnan jöttünk vissza 2 héten keresztül, hol ezzel, hol azzal, egészen a határig, Nagyváradig, de közben nagyon sok helyet meglátogattunk. Az egyik ugye nyilván, ahogy jöttünk vissza, Kolozsvár is volt, a nagyvárosok közül, bár nagyon kis településen voltunk, és a Házsongárdi temetőben, amikor kimentünk, akkor én még nem nagyon tudtam, de nyilván a bátyám, aki nagyobb volt, és már ő több mindennel foglalkozott, mondta, hogy menjünk Szilágyi Domokos sírjához, akinek a sírja ott a Házsongárdi temetőben fönn van, és ott van mellett a fiáé is, aki a bukaresti földrengésben halt meg nagyon fiatalon, akit ő gyakran emleget kobaként, és ott van a feleségé is, aki, hogyha legközelebb lesz versmustra, és én még leszek itt, akkor majd tőle hozok verset, ő Hervai Gizella, aki aztán Magyarországon érte élete többi részét, vagy sok részét, és aztán ők ott vannak. És aztán, ahogy jöttünk vissza, akkor hát sokfelé például Farkaslakán Tamási Áron szüleit látogattuk meg, és még akkor aludhattunk az öccsénél, meg sok-sok más dolog, de ott vettük ezt a kötetet, amelyet azóta is nagyon szeretettel őrzöm, a polcomon, ez onnan akkor 1979-ből származik, és válogatott versei vannak, akkor még nem nagyon adták ki Szilágyi Domokost Magyarországon, csak kis vékonkákba, úgyhogy ez nagy kincs volt, egy kicsit már szakadt és koszos is, meg ez a nagyon érdekes tanulmány a kortársunk Arany János, a címe is meglepő lehet, hogy ilyen címmel írta meg. Úgyhogy ez a kötet, amit hazahoztunk, meg az az emlék, ami ott volt, ez az, ami beleszerelmesített engem Szilágyi Domokosban, aki sajnos nagyon fiatalon, 38 évesen öngyilkos lett. Ma már több mindent is tudunk róla, és az magyarázhatja is ezt a korai öngyilkosságot. Minden esetre
Abban megegyeznek az irodalomtörténészek, hogy babicsi módon újította meg a magyar lírát, és olyan nyelvezettel és olyan újdonsággal tört be fiatalon, ami nagyon egyedivé tette. Ugyanakkor ötvözött költészetében egy nagyon erőteljes archaizmust, amelyet nagyon könnyedén kezelt a modern lírával együtt, és ilyen verseket is olvashatunk tőle. Most egy rövidebbet hoztam, vannak nagy oratóriumai is, nagy versei is, nagyon-nagyon sok mindenhez nyújt, és az, amit említettem, Nagy László, aki ugye halála után tulajdonképpen sírjára írta ezt az Aki szerelmes lett a halálba című verset, ajánlom mindenkinek szintén olvasásra. Sok mindent megtudhatunk belőle erről kiváló költőről. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt lehettem, és köszönöm szépen, hogy kicsit megismertetettem talán azzal is Szilágyi Domokost, aki eddig nem ismerte őt. A választott vers mit jelent az ön számára? Gyakran szoktam belőle idézni tanítványaimnak, mégpedig egy többek között, egészében még nem mondtam nekik el, legalábbis soha úgy emlékszem a hosszú tanári pályafutásom alatt, viszont olyan költői képek vannak benne, amelyek nagyon alkalmasak arra, hogy csodálatos magyar nyelvünk szépségeit megismerjük, és közben ezt egy modern kifejező eszköztárral, tehát amikor azt mondja, hogy neonok halványcsápja kinyúl, hogy a sötétet összeszedje. És akkor ezt párhuzamba lehet hozni mondjuk Csokonainak az Este című verse, aminek úgy kezdődik, hogy a napnak hanyatlik tündöklő hintaja. Vagy Babics azt mondja az esti kérdésben, hogy midőn az este lágyan takaró, síma bársony takaró. Tehát, hogy nézzük meg, hogy hogyan lehet például a bejövő esti időszakot, vagy késő délutáni időszakot is a költészet nyelvén megjeleníteni, és ahogy az előbb mondtam, Szilágyi Domokos ebben még kiváló, nem véletlen, hogy Babicshoz is hasonlították a későbbi irodalomtörténészek. Tehát képeket idéztem belőle, ez az egyik oka, a másik oka pedig nyilván minden versnek van egy tartalmi üzenete, amely hát láthatóan itt is egy olyan kapcsolatot tár elénk, amelyben, mint hogy az övében is azért nagyon sok küzdelem volt benne, de mégis ott van benne a bizonyosság, hogy igenis van valaki, aki hozzátartozik, és akinek írja.